Petya fut, vagy mi lesz? Petya fut? Martabb levegő. Oda megy hondályos annyit. A minden, hol a színeleket, minden, hol a szütelni. Bocsi, nem menj bele a képbe. Ne. Ja, bocsi. Ne, sorry. Nem száll be. Egyre messzebb küld. Kidállok, jó? Kidállok, jó? A Helga? Én hát. Itt jó? Hát följöttem. Hát följöttem. Persze. Persze. Nem megyek vissza Budapestig egészen? Nem megyek be. Itt maradok. Itt voltam, Mami. Menni föl. Nem, itt maradok a lépcsőn, jó? Petya, vigyázz! Kész! Vigyázz! Kész! Petya nyert, Petya nyert. Az Lancsi, igen. Ott. Igen. Jó, ezek is figyeljük. Vigyázz! Kész! Ügyes vagy. Lancsi, ügyes vagy. Mit akarsz a Lancsiba, piciken? Semmi, csak az a támpont mindenhez képest. Neki vitte a homok vödör földet is. Igen? Persze. Rász volt a tetejére, akkor mondtam neki, hogy nem szabad, de lefújtam, utána körbement, és mindenhol ő is fújt kettőt a kocsira. Petya, vigyázz, hely, nem csalunk. Vigyázz, kész.